Megszakítjuk adásunkat és kapcsolunk Esztergomba, ahol Orbán Viktor magyar és Robert Fico szlovák miniszterelnök mond beszédet. Pán predseda vlády, milý Viktor, vzácni hostia a priatelia z obidvoch brehov Dunaja, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie pozdravil. Tisztelt miniszterelnök úr, tisztelt Viktor, tisztelt egybegyűltek a Duna mindkét oldaláról. Engedjék meg, hogy szívélyesen üdvözöljem Önöket. Prichádzam, ďakujem pekne. Nagyon szépen köszönöm. Poviem to tak úprimne, ako len môžem. Prichádzam s klobúkom v ruke a prichádzam s plným rešpektom k tomu, čo vo vašej krajine dosiahla vláda pod vedením pána Viktora Orbána. Őszintén szeretném Önöknek elmondani úgy, ahogy érzem a szívemből. Egy kalappal jöttem, és tele van tisztelettel mindazon iránt, amit az országban Orbán Viktor miniszterelnök úr vezetése alatt sikerült Önöknek elérni. Vážení priatelia, most, kvôli ktorému sme sa dnes stretli, to nie je kus železa. Tisztelt barátaim, az a híd, amely miatt ma itt összejöttünk, az nem egy darab vas csupán. Je to predovšetkým obrovský kus vzácnych medziľudských vzťahov. Hanem ez egy óriási, nagy mértékű emberközi kapcsolatok jelképe. Ja niekedy pripomínam mosty ku krajinám. Időnként a hidakat az országokhoz hasonlítom. Lebo tak, ako tie mosty chce niekto stavať, tak tie mosty chce aj niekto ničiť. Mert ugyanúgy, ahogy az emberek szeretnék építeni ezeket a hidakat, vannak olyanok, akik szeretnék őket lerombolni. Odkazujem Slovenkám a Slovákom a občas ostatným občanom Slovenskej republiky, že môjim záujmom je budovať Slovenskú republiku tak, ako to robí v Maďarsku váš premiér Viktor Orbán. A szlovák állampolgárok felé szeretném ezt az üzenetet küldeni, hogy én úgy szeretném építeni az országot, ahogy Viktor Orbán úr is Magyarországon. Milý Viktor, ak dovolíš túto moju familiárnosť, ani nevieš, akú radosť si mi urobil s tvojim pozvaním, pretože došiel som medzi normálnych a dobrých ľudí. Opakujem, normálnych a dobrých ľudí. Kedves Viktor, nem is tudod, hogy milyen örömöt okoztál nekem ezzel a meghívással, és nagyon örülök, ugyanis szeretném hangsúlyozni, hogy normális és jó emberek közé jöttem. Keď si predstavím, s akou nenávisťou, s akou mierou posadnutosti a s akým obrovským balíkom klamstiev sa na nás vrhajú naši oponenti, tak toto je pre mňa vzácna chvíľa. Ha elképzelem azt, hogy milyen gyűlölettel, milyen megszállottsággal és mennyi hazugsággal támadnak bennünket az ellenlábasaink, tehát akkor számomra ez egy nagyon kellemes alkalom. Je veľa ľudí, ktorí by si želali, aby medzi Slovenskom a Maďarskom, medzi slovenským a maďarským premiérom boli roztržky. Aj tie najmenšie by ich potešili. Nagyon sokan vannak olyanok, akik szeretnék, hogy Szlovákia és Magyarország, illetve a szlovák és a magyar miniszterelnök között bizonyos viták legyenek. My však od samého začiatku, ako sme sa prvýkrát stretli, a bolo to v Bruseli, sme prijali záväzok, že sa budeme správať len tak, aby to bolo na dobro a prospech slovensko-maďarských a maďarsko-slovenských vzťahov. A tak sa aj deje. Amikor először találkoztunk, ez még Brüsszelben volt, mi elköteleztük magunkat amellett, hogy mindig is a szlovák-magyar kapcsolatok építésén fogunk dolgozni, és azért, hogy ezek a kapcsolatok jók legyenek. Minulý týždeň alebo presne povedané v stredu tento týždeň sme mali výjazdové rokovanie vlády v obci Borša
Je to obec blízko maďarských hraníc. Túto obec určite poznáte ako rodisko veľmi dôležitého človeka z vašich dejín, Rákociho. Múlt héten, pontosan hét szerdán a kormány egy külső megbeszélést tartott Borsa községben. Biztosan önök is ismerik ezt a községet. Rákóczi született ott valamikor, még a múltban, tehát egy múltbeli személy nagyon fontos szülőhelye. A bol som úprimne nadšený a dojatý, aké dobré vzťahy majú dnes na Slovensku vedľa seba žijúci Slováci a Maďari. Viktor, ďakujem, že si významnou mierou k tomuto prispel aj ty. És őszinte meglepetés volt számomra látni azt, hogy milyen jól élnek egymás mellett a két nemzet, a szlovák és a magyarok is, és Viktor, külön meg szeretném neked köszönni ezt, hogy ezt elősegítetted. Politici, ktorým záleží na osude a budúcnosti vlastnej krajiny, dobre vedia, aké hrozby a nebezpečenstvá sú pred nami. Azok a politikusok, akik számára fontos a nemzetük sorsa, és az, hogy mi lesz velük, tudják, hogy mennyi rossz dologgal kell nekünk szembesülni, és mennyi fenyegetés áll velünk szemben. A napriek tomu, že pochádzam z úplne iného, odlišného politického tábora ako váš vážený pán premiér, veľmi dobre si uvedomujem, že jedinou odpoveďou na tieto výzvy a nebezpečenstvá je suverénna národná politika. És annak ellenére, hogy más politikai tábort képviselek, mint az önök elnöke, miniszterelnöke, nagyon jól tudom, hogy ezekre a fenyegetésekre és a rossz dolgokra az egyedüli megfelelő válasz a szuverén nemzeti politika. Suverenita pre mňa, a vidím to na konkrétnych činoch aj u vašeho pána premiéra, nie je iba nejaký pojem v slovníku cudzích slov. A szuverenitás számomra is, látom az önök miniszterelnökének cselekedeteiben is, hogy ez a szuverenitás nem csak egy szó az idegen szavak szótárában. Suverenita musí byť pre politikov, ktorým záleží na osude vlastnej krajiny, každodennou praktickou metódou práce. Azon politikusok számára, akiknek fontos az ország sorsa, ennek mindennapi tevékenységük részének kell lennie. A to vo všetkých oblastiach. És minden területen. S radosťou vám chcem oznámiť, vážení priatelia, na tejto strane Dunaja, že sa nám podaril na Slovensku ďalší husársky kúsok s ústavou. Örömmel szeretném tájékoztatni önöket, kedves barátaim, a Duna ezen oldalán, hogy egy új huszárvágást sikerült elérnünk, ami a szlovák alkotmányt illeti. Lebo my vieme, kto sme, aké sú naše historické korene a čo si musíme strážiť ako oko v hlave, aby sme prežili. Mi tudjuk, hogy kik vagyunk, mik a történelmi gyökereink, és mire kell vigyáznunk nagyon. To nie je ani ľavicové, ani pravicové. To nie je ani liberálne, ani konzervatívne. Ale zakotvili sme pred niekoľkými rokmi do ústavy, že manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. Ez nem jobboldali, vagy baloldali, liberális, vagy konzervatív, de sikerült egy olyan nagy dolgot elérnünk, hogy az alkotmányba bekerült az, hogy a házasság egy férfi és egy nő összekötetése. Lebo to je normálne, to je zdravý rozum. Mert ez normális, és ez az, amit az épész is diktál. Pokračovali sme v piatok, kedy sa nám podarilo schváliť najtesňou väčšinou ďalšiu dôležitú novelizáciu ústavy. És pénteken folytattuk, és bár nagyon szoros volt a verseny, de sikerült elfogadtatnunk egy új alkotmánymódosítást. A priamo do ústavy sme zakotvili, že poznáme len dve pohlavia, muža a ženu, nikoho iného. És az alkotmányba sikerült azt is lefektetnünk, hogy csak két nemet ismerünk, férfi és női nemet. Stanovili sme ústavné pravidlá pre adopciu detí. Alkotmányi
szabályokat fektettünk le, ami a gyermekek örökbefogadását illeti. Povedali sme, že rodičia musia mať vplyv na to, čo ich deti sa učia v škole. Najmä keď ide o programy nad rámec štátneho vzdelávacieho programu. Azt is elmondtuk, hogy a szülőknek joguk van behatással lenni arra, hogy a gyermekek mit tanulnak elsősorban, ami a nemzeti oktatási programot, illetve azt megható, azon túlmutató tantárgyakat illeti. My si neželáme, aby nejakí blázni a poloblázni chodili vymetať hlavy našim deťom. Mi nem akarjuk, hogy valamilyen bolondok vagy félbolondok mossák a gyermekeink agyát. A čo je najpodstatnejšie? És ami a legfontosabb, priamo do ústavy sme zakotvili, že v národných, etických a kultúrnych otázkach má slovenské vnútroštátne právo prednosť pred právom medzinárodným. És azt is sikerült lefektetnünk, hogy a szlovák, ami az etikai, az erkölcsi kérdéseket és a nemzeti kérdéseket illeti, ott a belső jog érvényt, elsőbséget élvez a nemzetközinél. My si musíme doma povedať na Slovensku, čo je v tejto oblasti správne a dobré pre Slovensko. A nie, že nám tieto veci bude diktovať Brusel. Nekünk Szlovákiában kell eldöntenünk és megmondanunk azt, hogy mi a jó ezekben a dolgokban, és nem azt átvenni, amit Brüsszel diktál. Milý Viktor, vážený pán predseda vlády. Kedves Viktor, tisztelt miniszterelnök úr. Maďarsko preberá predsedníctvo vo Vyšehradskej štvorke. Magyarország átveszi az elnökséget a Visegrádi négyek keretén belül. A bol by som veľmi rád, keby sme naše suverénne postoje využili na výrazné posilnenie tohto formátu regionálnej spolupráce. Nagyon szeretném, hogyha a szuverén álláspontunkat arra használnánk fel, hogy megerősítenénk ezt a regionális együttműködést ezen csoporton belül is. Nikdy som nezasahoval do vnútorných záležitostí iných krajín, ale predpokladám, že by z tých 4 premiérov onedlho už mohli byť traja, ktorí by mali na určité otázky rovnaký názor. Sosem avatkoztam be más országok dolgaiba, de feltételezem, hogy a 4 miniszterelnök közül talán 3 is lehetne olyan, akikkel ezekben a dolgokban együtt tudnánk érteni. Ponúkam spoluprácu. Együttműködést kínálok. Predovšetkým v otázkach bezpečných dodávok energií pre naše krajiny. Klobúk dole pred tým, ako maďarská vláda pomohla celej Európe pred nelegálnou migráciou. Le a kalappal azelőtt, ahogy Magyarország segített egész Európának a migráció kérdésének megoldásával kapcsolatban. A namiesto toho, aby Európa a Európska únia uznala významný príspevok maďarskej vlády v boji proti nelegálnej migrácii, tak ju vystavuje nechutným útokom. A ja obdivujem statočnosť Viktora Orbána, ako sa k týmto útokom stavia. És ahelyett, hogy Európa, az Európai Unió megköszönné ezt a hozzájárulást Viktor Orbánnak, ahelyett támadják, megalázzák, és nem megfelelő módon viselkednek vele. Povinne nám chceli nanútiť kvóty migrantov, čo sme spoločne s predsedom vlády Maďarska odmietli. Migráns kvótákat akartak ránk utalni, és ezeket a kötelező migráns kvótákat mi együtt Magyarországgal elutasítottuk. A toto bude jeden z najvýznamnejších cieľov našej spolupráce medzi Maďarskom a Slovenskom, a to je, aby sme zabránili akýmkoľvek pokusom vnúcovať suverénnym štátom, čo majú v oblasti nelegálnej migrácie robiť. To je suverénne rozhodnutie každého štátu. És ez az egyik legfontosabb célunk, ami a migráció ellenes harcot illeti, hogy megakadályozzuk azt, hogy egy szuverén országra valamit rákényszerítsenek, vagy diktálják számára azt, hogy mit csináljon. Samozrejme musím spomenúť vojnový konflikt na Ukrajine. Meg kell említenem a háborús konfliktust Ukrajnában is. V Európskej únii sa mi zdá, že sú len 2 premiéri, ktorí hovoria o mieri na Ukrajine. Úgy gondolom, hogy az Európai Unióban csak 2 olyan miniszterelnök van, aki az ukrajnai békéről beszél. Jedný z nich je určite Viktor Orbán.
és ezek közül az egyik biztosan Orbán Viktor. Slovensko-maďarské, maďarsko-slovenské vzťahy musia viesť k ďalšej podpore všetkých mierových iniciatív. És a szlovák-magyar kapcsolatoknak továbbra is a békés megoldás felé kell mutatniuk. Je evidentné, že stratégia, ktorú nastavila Európska únia k vojne na Ukrajine, je neúspešná a zlyhala. Egyértelmű, hogy azok az intézkedések, illetve az a stratégia, amelyet az Európai Unió elfogadott az ukrajnai háborúval kapcsolatban, nem vezet sikerre. Jednoducho, ak budeme suverénni, ak budeme zvoniť na poplach v rámci Európskej únie, tak splníme životné poslanie ako členské štáty tejto významnej medzinárodnej organizácie. Ha szuverén módon fogunk eljárni, és a vészharangot megkongatjuk, akkor mindenképpen felelősségteljes és fontos részévé válunk ennek a nemzetközi intézménynek. Dovolte mi, aby som zaželal vám všetkým. Engedjék meg, hogy mindannyiuknak kívánjak. Ale osobitne vašemu pánovi premiérovi Viktorovi Orbánovi veľa zdravia, fyzickej pohody, pretože to je to najpodstatnejšie, aby dokázal zvládnuť nápor, ktorý evidentne je cítiť v tomto období vo vašej krajine. Engedjék meg, hogy külön Orbán Viktornak, az önök miniszterelnökének sok egészséget és elsősorban fizikai rátermettséget kívánjak annak érdekében, hogy meg tudjon birkózni ezzel az ellenszemvel, ami felé irányul. Rovnako ti chcem garantovať, že keď prídeš na podobné stretnutie na Slovensko, nájdeš tam milých a normálnych ľudí. És garantálni tudom neked, Viktor, hogyha egy hasonló rendezvényre eljössz Szlovákiába, hasonló kedves és normális embereket fogsz találni. Zaželajme. Kívánjuk mostu, ktorý dnes oslavujeme, a hídnak, amelyet ma ünneplünk, Mária Valéria híd, zaželajme mu, a Mária Valéria hídnak kívánjunk, aby bol už iba konštruovaný, opravovaný, ale už aby nebol nikdy ničený. Hogy már csak javítsák, esetleg felújítsák, de soha többé ne tegyék tönkre. V4, a V4, ktorá bude teraz riadená maďarským predsedníctvom, má ako jednu zo základných priorít tzv. Konektivitu, teda spájať sa. Nie je lepším symbolom, ako prísť pod most Márii Valérie. A V4-ek, amelynek az elnökségi tisztjét most Magyarország fogja betölteni, az egyik ilyen prioritása a konnektivitás, az összekapcsolás, és ennek rendkívül jó szimbóluma az, hogy itt állhatunk most, a Mária Valéria. A napriek tomu, aké to je dnes ťažké, hovorím o Slovensku z pohľadu verejných financií. És annak ellenére, hogy milyen nehéz ez most, és most a szlovák közpénzek szempontjából beszélek Lebo erről. musíme robiť poriadok po neporiadnych vládach, ktoré tu boli do roku 23 na Slovensku. Mert rendet kell tennünk a rendetlen kormányok után, amelyek itt Szlovákiában voltak egészen 2023-ig. Je naším záväzkom, našou povinnosťou v určitom časovom období nájsť finančné zdroje, aby vedľa tohto nádherného historického mostu, symbolu vzťahov, és kötelezettséget kell vállalnunk, kötelezettségünknek tekintjük azt, hogy bár nehéz a pénzügyi helyzet, megpróbáljuk megtalálni a pénzeszközöket arra, hogy emellett a szép híd mellett sme v rozumnom časovom období proti prúdu, nie ďaleko odtiaľto, hogy észszerű időn belül a vízfolyással felfelé, nem messze innen postavili ďalší most, ktorý bude dôkazom vynikajúcich slovensko-maďarských a maďarsko-slovenských vzťahov. Egy további hidat építsünk, amely jelképe lesz a kiváló szlovák-magyar viszonyoknak. Vážení priatelia, tisztelt barátaim, z obidvoch brehov Dunaja, a híd, illetve a Duna mindkét partjáról, vážený Viktor, vážený pán predseda vlády Maďarska, nech žijú vynikajúce slovensko-maďarské a maďarsko-slovenské vzťahy. A nech žije Mária Valéria híd. Veľmi pekne ďakujem. Kedves Viktor, kedves miniszterelnök úr, kedves jelenlévők,
éljen a Mária Valéria híd.